A műsor, amivel készültünk, egyrészt szól a jelenről, de egyben szól a múltról is. A jelenről, hiszen a kis asztaltársaság tagjai arról fognak majd mesélni, hogy az ő rokonai, ismerőseik, leginkább családtagjaik, akik külföldön élnek, vagy onnan már ide települtek Magyarországra, hogy ők hogyan ünneplik a karácsonyt. Egészen érdekes dolgokat fognak mondani, úgyhogy érdemes lesz nagyon figyelni. Nem mindenhol így mennek a dolgok, mint ahogy itt nálunk Magyarországon. Lesz, aki a lengyelek szokásairól beszél, más az írek, mexikóiak, németek, angolok, szicíliaiak, kimondhatatlan szó egy kisgyereknek, románok szokásait elevenítik fel. Persze nem lehet elmondani mindent, csak néhány érdekességet, ami merőben más, mint itt Magyarországon. A múltról is szól ez a műsor, hiszen hagyományőrző kis csapatunk is van. Eredeti fehérmegyei pásztorjátékkal köszöntenek majd bennünket, illetve hát lehívjuk meg az asztaltársaságot és elejük a mi kibővített nagy családunkat, a gyerekek. Ez a pásztorjáték egy érdekes pásztorjáték, nem egy ilyen eredeti betlenes, hanem ez egy kifejezetten pásztorjáték, egy kicsit tréfás, pásztorjáték. De aztán, hogy nem maradjon az ünnepfényét jelentő fehér, angyalka ruhába öltözött kislányi sereget, ezért egy bölcsöcske játékot is el fogunk játszani. Hát ez ugye elmaradhatatlan. A kislányok ezt élvezték persze a legjobban, hogy le lehet öltözni jó kis angyalruhácskákba, és ebben olyan gyönyörűen, hogy álmodni nem lehet szebben. Amikor gondolkodtam rajta, hogy mi legyen a műsorunk, arra gondoltam, hogy elsősorban valamilyen karácsonyi hangulatot szeretnénk itt teremteni. Annál is inkább, mert én nem tudom, hogy így vagytok-e vele, de én egyre inkább azt érzem, mintha egyre kevésbé akarna engem elérni a karácsonyi hangulat. Kolléganőkkel is ezt beszélt, hogy talán túl sokat futkározunk, talán nem nagyon érünk rá arra, hogy még belemerüljünk abba, hogy na most tényleg itt a karácsony. És akkor kérdeztem a fiamat meg a férjemet is, hogy hát szerintetek mitől van karácsonyi hangulat? Mi adja ezt az érdekes, furcsa érzést? Hát